Az élelmiszerek vizsgálatát képzett bírálók végzik. Egyszerre legalább 8-an kóstolgatták a termékeket, azonos márkájú élelmiszereket hasonlítottak össze. Az egyik kukoricapehely az osztrák boltokban árpa malátával készül, miközben csak maláta aromával árulják a magyar üzletekben, ráadásul többe is kerül, mint Ausztriában. A joghurtok egyike kevésbé bizonyult aromásnak, mint külföldön. Néhány termékben a nyugatinál kevesebb természetes alapanyagot és több ízfokozót találtak. Összesen 90 határút teszteltek, 30-nál érzékszervi különbséget, 8-nál eltérő összetételt mértek, 33-nál pedig a kettőt egyszerre. Fejtjük a figyelmet arra, akár a gyártók, akár a forgalmazók, de az élelmiszer vásárlók figyelmét is arról, hogy létezik egy kettős mérce, a vásárlókat megtévesztik, becsapják, mindez egy felháborító gyakorlat, amelyet akár a jogalkotás eszközeivel, akár más eszközökkel vissza kell szorítani az unió szintjén és a tagállamok szintjén egyaránt. A Nébik több mint egy hónapja kezdett összehasonlításba, miután a nyugatitól eltérő minőségű, azonos márkájú termékeket találtak Szlovákiában. A visegrádi országok miniszterelnökei pedig Európai Unió szigorítást kezdeményeztek emiatt. A vásárlókat azóta megosztják a kimutatott különbségek. Nem nagyon örülök neki, hogy itt más, de hát remélem, hogy ezen változtatni fognak. Mindig kell valami ellenséget találnunk és valami ellen küzdenünk, szóval én az egészet nem hiszem el. Az Országos Kereskedelmi Szövetség azt közölte, egyelőre tanulmányozzák a Nébik jelentését, a Spár már cáfolja a vizsgálatot. Az ő saját márkás termékeik között is kimutattak különbséget. A cégvezetője azt mondja, ezek a minták szállítása, illetve tárolása miatt adódhattak. Egy keksz, egy csokoládé más rögtön a gyártás után, és más röviddel a szavátossági idő vége előtt. Ez nem azt jelenti, hogy nem jó a termék, hanem egyszerűen mondjuk más a ropogósága, más a kicsit az állaga. A Nébik később nyilvánosságra hozott jelentéséből kiderült, a vizsgált termékek egyike sem rejtett élelmiszerbiztonsági kockázatot, és hogy mindegyik pontosan azt tartalmazta, amit a csomagoláson feltüntettek. Továbbá az országonkénti különbségtételről azt írják, nem általános gyakorlat, és nem hagyja át a teljes élelmiszerlánc ágazatot.